Halló, jó estét kívánok. Halló. Igen, jó estét. Holt Péter vagyok, halló. Készről Katalin Kezdj csókolom, Katalin, jó estét, elnézést zavarom. A kripta miatt hívnám. A kripta miatt? Elnézést, ilyenkor este, csak hát én ilyenkor szeretem ezeket a dolgokat elintézni. Meg van még ez a kis kripta. Meg. Olyan rosszul hallom. Én rosszul, persze, mert útközben jövök haza, külföldön voltam, volt egy kis okosság. Azért is kellene a kripta egyébként. Értem. Na figyelj ide, de milyen a kripta, szép? Hát én szerintem gyönyörű. Gyönyörű? Hát gyönyörű kriptát én nem láttam. Épp itt az ideje. Na figyelj ide, akkor mit Kati, ugye azt mondta, kedves Katalin? Katalin, igen. Kedves Katalin, na figyelj ide, mi van ráírva erre a kriptára? Semmi a világon, üres. Nem írtak rá semmit? Semmi nincs ráírva. Írtak vele meg, mit tudom én, hogy már voltak meg benne, mit tudom, ezt most kivitték, meg kiradírozták. Senki. Jó, Katalin, oké, megkérdezem, megbízok magába. Nem szeretné magát is azért hozzátenni. Na, Kati, halló, nagyon nehezen hallom, mi? Halló? Igen? Katikám, itt vagyok, elnézést csak. Na figyelj, de akkor még azt akartam magától megkérdezni, meg tudnám én azt ma nézni? Ma? Hát persze. Hát már ilyet már ne is kívánja. Hát most ilyenkor miért? Hát vagy 3 óra múlva itt vagyok. Ahol lakik maga Kecskeméten, nem? Kecskeméten. Na, hát akkor nem vagyok messze, én is nem sokára odaérek, azt akkor 2-3 óra, azt megnézem. Hát azt nem lehet ilyen. Hát kriptát mikor nézek nappal, mi? Este, akkor az okosság. Kíváncsiak, hogy milyen, hogy jó lehet-e, hogy izgalmas, hogy engem érdekelne. Megmondom őszintén, hogy nekünk filmforgatáshoz kell. Tehát őszintén megmondom önnek. Értem. A Kovival vagyok így jóba, aztán a filmet akarom majd forgatni. Értem. Aha. Hát nézd, megvennénk mi ezt frankul nélkül, tehát azért mondom, és oda megnézem, ha jó, tényleg frankon el lehet temetni az embert, akkor érdekel. De csak ott tényleg, hogyha frankon meg lehetett halni össze-vissza. Adom a társamat, akkor itt a Katalin, akkor megvan a kripta. Halló? Halló, tessék, jó estét kívánok. Jó estét, csak most önök komoly emberök, vagy csak úgy szól? Komoly, hogyne, persze. Nekünk a filmforgatása kellene ez a Aha. Utána még tovább vagyok én ukránok, hogy rátesznek az egy-két ember. Persze, komolyan érdekel minket, hölgyem, hogyne. Merre van ez ott a temetőben? Milyen része? Merre? A temetőben? Hát nagyon úri helyen van, hogy úgy mondjam. Melyik részen? Hát ahogy bemegyünk, a Kecskemét temetőt ismerik? Igen, hogy ne ismerném. Na kérem szépen, a főbejáraton bemegyünk, és megyünk egyenesen. Igen. És akkor ott van egy kút, nem túl messze. Igen. És ott jobbra el kell menni, igen, mondom jobbra, igen. Messzire, és ott valahol. Ez egy teljesen üres, nincs ráírva semmi, egy gyönyörű gránit sírkő van. Gránát. Igen, gyönyörű, nagyon szép sírkő van rajta. Hát ez egyelőre egy filmforgatása kellene, aztán utána mondom később meg más dolgokra, hogy az eltüntetésére, emberek eltüntetésére. Ebben voltak benne emberek? Nem voltak. Nem volt senki, ugye? Lesz majd. Na most megmondom őszintén, bár nem fontos, hogy tudja, de azért megmondom, hogy ezt magunknak vettük, és közben másképp... Közben kiderült, hogy nem halnak meg, igaz? Hát az nem derült ki, mert meghalunk mindjárt, ez ugye egy alaptörvény, de másképp alakultak a dolgok, úgyhogy... Azt hiszem, hogy esetleg kiderült, hogy véletlenül, hogy... Nem kérem tisztelte, és akkor úgy kellett intézni, hogy ezt most el kell, hogy adjuk. Hogy adjuk. Na meg lehetne ezt nézni, hölgyem? Hát, de hát ma semmiképpen se, hát már öreg éjszaka van. Hát ilyen kriptát mikor lehet pontos ezt a napközben, jönnek, mennek ott a virágokkal, ott napközben jönnek, mennek, nem nagyon szeretnénk azt napközben, ott inkább ez az esti óra, azért is telefonáltunk este. Én ilyenkor sajnos nem. Hát elmegyünk maga autóért. Nem, én nem érek rá most. Ja, nagy a barátok közt, igaz? Tessék? Na visszaadom akkor a öcsémet, akkor egy pillanat. Halló? Igen? Na itt vagyok, akkor mikor tudnám megnézni, Kati? Hát holnap 12. Holnap este? Nem, holnap 12 és 2 között. Én értem, Kati, de most én napok közben mit nézek itt? Nem tették belelőkön. Ja, ez este jó, Kata. Este oda megyünk. Miért mondod az öreg ötszönök, nem tették belelőkön? Hát, ja. Na most ide figyelj, este ott nincs világítás. Kata, nem is kell ott világítás, világít nekem a szemem. Hát, nem. Komolyan mondom. 12 A világításra nem teszik főgyújtom. Világítás testvérem. Hát akkor mit csináljuk, Katalin? Nem tudja kihozni?
Tessék? Nem te kihúzni oda temet elé? Megnézzük, hogy hogyan néz ki. Kimondhatni? Mondd meg az öreg, össze sokat szarakodik, már írhatja is rá a nevét. Jaj, hagyjon már békén. Kata, úgy néz ki, hogy még hapóra hívna. 12, de ha megmondom őszintén, nem játszol a kripta, akkor mindenökké ámer. Akkor a Revitről is rakjuk rá. Na, hát akkor hónap összeröppenünk, csuka.